ennek a versenynek a lényege? Tehetségeknek a keresése. És hogyan választják ki ezeket a tehetséges diákokat? Úgyhogy az iskolában előzetesen előverseny van, utána tovább megy a szűrés a regionális versenyeken, és végül itt vagyunk, ahol még mindig válogatunk. Csak ebben az iskolában van ilyen verseny, vagy máshol is van egy ilyen tanításmód? Nincs máshol Magyarországon, csak itt. És hogy pont itt? Itt Rózsakerten? Hát Rózsakert az részben elmondtam már egyszer egy újságírónak egy mai kérdésre, részben azért, mert jó iskola, második azért, mert jó helyen fekszik, Budapesten, harmadszor pedig jól tudják szervezni ezeket a versenyeket. Ha már a versenyeknél tartunk, ugye én hallottam azt, hogy 10 éve van ilyen verseny ebben az iskolában. Érdekelne az, hogy most tehetségesebbek a gyerekek, mint régebben? Mert nem tudjuk, hogy régebben milyenek lehettek volna, ha foglalkoztak volna velük hasonlóképpen, mint most. Tehát nagyon sok tehetség veszett el. Most reméljük, hogy kevesebb, mert már tudjuk, hogy kell keresni a tehetséget. Mi a lényeg ennek a zsolnai tanításmódnak? A zsolnai tanításmódnak egy a lényege, hogy ha egy mód van rá, nem a tankönyvekből tanít elsősorban, ez az egyik. A másik az, hogy a gyereket felnőtt számba próbálja venni. De most csak én a jó tanárokról beszélek, mert nem biztos, hogy minden tanár ezt tudja csinálni. Ez csak az én törekvésem, de egy a lényege, hogy a gyerek az ember tulajdonképpen, épp olyan tehetséggel, mint a felnőtt, és nagy tiszteletet érdemelne. Másodszor pedig még egyszer megismétlem, hogy nem tankönyvekből, hanem tankönyvön túli világokból, könyvekből, kézikönyvekből kell tanítani tulajdonképpen, mert már még azok is elavulnak, hát a tankönyvek pedig milyen régiek, és nem mindig a tudomány eredményeit hozzák. Ez a lényeg, tehát a gyerek tisztelete és a tudománynak a tanítása. Ez a dolog lényege. Hogyan sikerült megvalósítani és elterjeszteni ezt a tanulási módot? Nagyon lassan terjed Magyarországon, terjed most már. Vannak olyan iskolák is itt, akik nem kizárólag zsolnai módszer szerint tanulnak, tehát lassan terjed. Fél évszázadban kell gondolkodni, mire ez elterjed. Ez nagyon hosszú. Addigra ti már rég szintén felnőttek lesztek, és már lehet, hogy a saját gyereketek fog ilyen típusú iskolába járni. De fél évszázaddal kell számolni, tehát lassan terjed. Mi itt a feladatod? Kiszolgálni az embereknek az ebédet meg a vacsorát. Gyakran fordulnak meg itt emberek? Elég gyakran. Mit tudsz erről a versenyről elmondani? Ez egy országos rendezvény, és az országnak minden iskoláiból jönnek a gyerekek, és előadják az előadásukat. Mikről kell beszélniük, mármint hogy miről kell előadást tartaniuk? Saját maguk választják a témát. Milyen témákban? Környezetről, állatokról. Miről szól ez a verseny? Mióta tartják itt az iskolában? Versenyt az iskolában már közel 10 éve rendezik meg. Ez a zsolnai professzor úrnak az értékközvetítő tehetségfejlesztő programjának egy projektje. Tulajdonképpen 10 éve a tehetséges gyerekek felkarolása céljából indul ez a program. Jelenleg, ha jól tudom, az ország 5 régiójából, legalábbis a bemutatkozásnál így derült ki. És amit szeretnék mondani, hogy, és nagyon nagy örömmel látom 40 éves pedagógiai munkám után, hogy hallatlanul sok tehetséges fiatal van most is, és hát a tehetség ugye az Isten áldotta, vagy a sors áldotta különös kegyelem, amivel élni kell,
és ezt fel kell fedezni. És hála Istennek ennek a programnak, ennek a rendezvénynek épp az a célja, hogy az ilyen tehetséges gyerekeket felfedezzék. Elnézést, nem szeretnék nektek udvarolni, mint ahogy ti a médiában. És annak nagyon örülök, hogy nagyon sok óvodásomat fedezem fel közöttetek. Tehát ugyanígy az általános iskolások között, tehát már 7-8 éves gyermekek között van olyan, aki kitűnik, akár azzal, hogy például, aki nekem nagyon tetszett most, 8 éves kislány, a rajz tehetségével és egyáltalán a rajz ábrázolásának a kutató munkájával. Tehát az, hogy fejlődik a gyermekrajz 8 hónapos kortól 10 éves korig. Ilyenkor ezeket a munkákat a gyerekek állítják össze, vagy segít nekik valaki? Van segítőik is, ezt feltüntetik, tehát a gyermeket bemutatják, ő előadást tart, és rögtön hozzáteszik, hogy ki volt a felkészítő tanárja. És úgy tudom, hogy az iskola csinált egy ilyen kis újságot, amiben leírták, hogy mik lesznek a programok. Erről tud valamit mesélni? Igen, ez egy csodálatos kis program, úgyhogy ebben a programban hát benne van az, hogy kik a résztvevők, honnan jelentek meg, milyen programokkal jelentkeznek, ezen kívül egy oldalas, illetve 2 oldalas tájékoztatót, tehát amiben pontosan a konferencia programja le van írva, ez 2 napos, hát természetes, mint ahogy már ti gondolom tudjátok, meg ez mindenkivel előfordul, hogy ezért percnyi pontossággal nem tartható, de egy nagyon-nagyon fontos eligazítás.